Sziasztok fiúk és lányok, itt vagyunk a Dark Envoy-ban. Amiben... megpróbáljuk megütni a befejezést. Oké. Most hirtelen majdnem beolvastam egy kommentet. Lényeg az, hogy explore the era. Itt van egy chest. Hát nyilván amik így útba esnek, azokat kinyitjuk majd. Oh my god! Aztán is néztem bazeg, hogy ott olyan izé van. Fennakadások. Gotcha. Let's look around. What the fuck? Beleestünk valami csapdába. Egy karakterrel ezt gyorsan felveszem, miatt még visszajönne az a melák. Sure. Gotcha. Hát ha feltétlenül bele kell másszon a karakter, mert nem bír elmenni mellett egyébként. Mindegy, ez egy népbetegség játékokban. Ez most sem változott meg. De hát... és van egy HP visszatöltő. Itt is elementálok. Elvileg el kellene, hogy menjünk simán mellettük. Még ha amúgy... Még nem hiszem azt a chestet, ha telibe lefedik. Hogy fölvettem volna. Na, de nem. Meg amúgy is fehér szín. Akkor adjuk. Most már itt... engem ezek a kis mitugrászok nem érdekelnek. Lényegesebb része a történet. Na ez már igen. Ez már egy kötelező jellegű harc. Máshol nem tudunk tovább haladni, de hát ezért vagyunk itt. Nagyon jó, még egy bombát is, hogy kapjanak.
Drone Swarm. Ez automata beidézés. Ez nem én voltam. A nagy robot. What is it? Never mind. You need a hand. I can help. Azt hittem, hogy fel fog robbanni ez a valami. After you. Let's look around. Simple amulet. Mysterious nose. Gotcha. Igen. I want to know where we're going. Let me lend a hand. Muszáj csak egy karakterrel menni. Old Journey-el. Everyone, please follow. Guys, let's stop here. I'm feeling dizzy. It must be a sign. Are you sure it's a good one? Now, everything is fine, really. I know you don't trust her yet, but if the Oracle wanted to hurt me, she could have done so already. And now she wants you all for herself, Kayla. Nem csak most adta be. But I'm scared. Hiszek benned, de meg vagyok ijedve. You know, I never envisioned myself as a host for the Oracle, but some things are just larger than us. I am her now, and she is me. I learned to accept it. And don't worry, I'm not going anywhere. I'll still be with you, Mal. I guess I have no other choice but to believe you. And her, by proxy. Let's go, Mal. Please. I want you to be there when it happens. Ó! Már itt is vagyunk a... Mi a francnál? A leletnél. Kayla, what are you doing? Who is that? It's okay. This is the person we came here to meet. He will help me in the Oracle. Ő az Oracle. Are you sure? We won't take long, I promise. She will finally be complete. Hát ez mondjuk érdekes. I missed you, friend. Is everything going well? We'll be fine, Nem is Malachi. mondta semmit. I shall rejoin you once I'm complete. Minden rendben van, Malachi. Kész vagyunk. Teljesítettük a ránk eső részünket, de hogy értette ezt a csaj? Are you all right, darling? I'm fine, Basso. I think the one we should worry about is Kayla. I can handle myself. Of course you can. But it doesn't mean you couldn't use a shoulder to lean on. I can see you're upset. What happened? I don't know. Csak ketten maradtunk. Sorry, Basso. I'm just really mad and terrified. It crushes me how everyone seems to be taking it all so well. Kayla, Oracle, tells me just to carry on. Let her do her thing. There's now some guy who just appeared out of nowhere and... All right, hold on, sweetheart. I understand. You're under a lot of pressure. Both of you are. I feel like we're drifting apart. I don't know if I have enough strength to shoulder it all without her. We are all here for you. You are not alone, Malachi. I don't know what to say, Basso. Really. I started to get used to being self-reliant after our parents died, but it's nice not to be that sometimes. Hát igen, most így Takes a lot off my szokásos dolgokra beszélnek, amik már megtörténtek eddig a sztori folyamán. Visszatért a csajszikám is? Yes, the process is complete. Az igen. Kayla is well and safe. Now my memories are unlocked. Tehát most már a memóriát visszanyerte ez a valaki. I thought
but she would wish to speak with Aki most Kayla testében van. content to rest for now. Let her rest. I trust you will take care of her. I'm glad to hear that, Malachi. What happened when you were gone? You've left for quite some time, my lady. An old friend came to lend me a hand. He assisted me when I was fractured and incomplete. Now I am whole again. We have said farewell for now. But that is not relevant. Now, I need to tell you about the danger we face. We're listening, Oracle. The Claw and the Hybrids are all servants of the creature they call the Chained One. Tehát mindenki, A voracious, vagy ez a kettő, a hibrid és a Clav is csatlakozik a Oracle-höz. We've been studying them, but there's still much we Ha jól értelmeztem. They resemble nothing we've ever seen. Far surpassing the strongest of our universe in power, they seem to pursue only one goal: to consume everything, to satiate their incomprehensible hunger. They are not just a threat to this planet, but every planet, and every known life form in this universe, and countless others. My lady, but how do you know all of this? I arrived here together with humans. We came from a world that was devoured by an Organte. But how? Can they truly travel between worlds? De most ez ilyen organikus... They offered humans a glimpse of power, of a better future. Magic that Tehát az emberek az organikus lények. It was a trap that allowed the Organte a doorway to our universe. Like a spider that dissolves its prey, spitting venom into the cocoon. Ja. That venom, Organte's gift, magic, it allowed to weaken the Mágia. barriers of that universe. Only through the bravery and sacrifice of a group of heroes were we able to survive, so that we may rebuild and warn others. So, are you trying to tell us that we're making the same mistake? Is Organte's magic already here? Az organ... The Organte chain Az Organte greatly weakened. ajándéka a mágia. We've seen what a fraction of its power has been able to achieve. The Claw wants to release it from its bindings after Hát most centuries. sok mindent elárult nekünk itt. I believe you understand the gravity of the situation. Come now, I'll explain more on the way. There's one more thing we need to fetch while we're here. Find Oracle's artifact. Let's get going. Egy újabb chest. Na. Hát ez nyilván Leonhoz, de mégis gyenge. ...46, 52, 53. Level 3-as. Ez pajzs. 22, 36. Vasszó. Hát nyilván neki hardot nem adok. Kinek van pajzsa? Kélának van. Nem sok differencia. Shatter Rifle. Ezt ő tudná használni, a fegyvert. Nyilván a class pointokkal nem tudunk mit kezdeni. Jó. Akkor ez így ennyibe kimerült. Itt van egy teleportáción. Forgotten Ruins.
Nagyon jó, az a baj, a 4-es és 6-os gombon kell legyenek ezen a nullok verziója. Verziója 4-es 6-oson, tehát nem mindegy, hogy még. Hey, Oracle, wait. Can I ask you something? Go ahead, Malachi. What bothers you? The chain one. Why the name? Mi a Do you neve? know anything about this particular Organthe? Is it the same one that attacked you before, or... Oh, okay, yeah, that's a lot of questions, actually. If you didn't ask, Nincs több kérdésem. need to know more. After arriving in Jan, a friend of mine you met today helped me to convince the dominant race of this Tehát world to aid Jan. us in our research of the Organthe. Using our power and their advanced technology, Kit we keresünk? were able to partially summon one of them to this world and trap it. Wait, hold on. Tehát ez a technológia a világot csapdába ejtette. You brought the world-devouring monster here together with the ancients. We needed to study one for weaknesses and tried to find a way to fight them. This was the only way we could do so. Its imprisonment is directly tied Át kell verekedjük magunkat, igen. Though during my absence, the chains must have weakened. No, wait, hold up. Álljunk meg egy pillanatra. It's a lot to unpack, you know. We spent our whole lives surrounded by ancient ruins, and we knew nothing of that. We thought they were long gone by the time humans appeared on Jan. So what happened to them? Most of them left this world in search of allies advanced enough to join the fight against the Organthe. Hát akkor ő csatlakozik majd hozzánk a harcba, hogyha megtaláljuk. Prisoners of the chained one. They needed to be put down. Now, to deal with the Organthe, we'll need to recover the device I used to summon it. It's not far. Megkérdézzük a Shall we proceed? szörnyet. Yeah, of course. I just, Tehát ezzel az organikus all this. szörnyel nyilván ez valami új lesz, még nem volt eddig itt a játékban. Find Oracle's Artifact. Let's get it done. Chest. Hát ez is egy kötelező harcnak tűnik számomra. De nem olyan biztos. De zúzzuk le őket, az a biztos, nem? Interesting. Szerintem. Igen, itt jön erősítés is, bár ez megszokott dolog. Nem reinforcements, tehát már az erősítés jön. Oké. Cover me. Összealakult a choice-cam. Let's look around. Jó, egy loot. Sure, why not? What can I help you with? Egy chest. Level 3-as gatya. Oké. 20-62, de mondjuk Vasson. Nem mindegy, hogy kinek akarjuk használni. After you. Teljesen mindegy, mert erre kell menni. És...
Ez még nagyon messze van. There they are. Nem, ma oda menjél, bánd meg. Let's get it done. More trouble on our way. A csávocskám már magától cselekszik, figyeld. Szerintem meg vagyunk. What's happening? Are we in trouble yet? I'm listening, I'm listening. Ez már csak azért megy elefabazek, hogy Sure. kicsit logikázzunk rajta. Van egyből bele. Vigyük a karaktereket a csapdába, bár ettől függetlenül még össze is jöhet. Healing cucc. Hát szerintem arra nem lesz. Szerintem erre kell menjünk folytatásban. Immune Bleed. Sure. Sounds about right. Biztos el nem jelzi. Everyone, please follow. Gotcha. Erre nem jelzi. Let's get it done. Az Oracle-t. Tehát az csak egy bónusz kitérő lehet én szerintem. És akkor itt tudunk tovább haladni, gyanítom. I want to know where we're going. Itt is van egy waypoint. Bazeg. Beléptünk abba a szarba. Around. Sure, why not? Yes, dear. Jó helyen vagyunk. Let's get it done. Hát ebből már most harc lesz. Chaos Essence. Hát ez nagyon jó. Na most te beúszta középre, basszus. Nagyon jó. Jó, szerintem a Chaos Essence-nek annyi. Drone Swarm.
joycam le van blokkolva. Gyönyörű. This is it. We've overcome the final obstacle. The reality anchor is nearby. Great. Why are we stopping then? There are more items here that could be of value in our confrontation with the Organte. Nearby barriers protect artifacts of great power. I can't. Még egy védő burkolat is van ezen a considerable amount of my power. Organtén, Afraid we only have time to grab one of them. amit ugye át kellene tudni törni. Enemy reinforcements. Etal Lord. Be careful, enemies up ahead. Hát még ez a kettő úgymond túlélte eddig a dolgokat. Dick, nem csinál semmit a nagy dög. What the fuck? Targets ahead. Jó, a drone swarm is jól működik. Ancient stuff. Everyone, please follow. Are you sure you want to open this passage? You can only breach one of the barriers. Na várjál, mert ez így nem tetszik nekem. I'm with you. Sounds about right. After you. Hát itt nem is tudok átmenni a a chesthez. Sounds about right. Ez is kis pisztoly. I want to know where we're going. Hát most nyomok egy mentést és kipróbálom, hogy mi történik akkor, hogyha ezt így kinyitom. After you. Szimplán kivettem a fegyvert. Tehát a mostanihoz képest, ami a kezében van, még sokkal rosszabb, hallod? Oh my god. Sounds about right. Hát kíváncsi vagyok a páncélra. Ja, hogy csak egyet lehetett választani a kettőből? Ó. Ez gyönyörű. Akkor nem hiába kérdeztem meg, hogy mit választok. Sounds interesting. Hát nem is így értettem a kérdést, nem úgy, hogy mit választok, hanem hogy Let's get going. valami van a barikáddal. Mindegy, de nekünk, na, nem tudom megnyomni a gombot egyenlőre. I want to know where we're going. Most. This is a device that I needed. It's called the reality anchor. Ez az utolsó. The prison that holds the chain one in place
cannot be reinforced. Make sure to keep it close. It looks like an innocent trinket, inconspicuous. Means its form served its purpose. Now we can turn towards our goal without postponing it further. So, what's the plan now? I assume the end goal is taking down the claw. Igen, ami a terv. Now, De ugye a Clavot már legyőztük. all possible forces. Thankfully, an opportunity has already presented itself. All right. The meeting. Yes. Thanks to your actions, the seed of doubt has already been planted in the warring factions. We need to press this. Tehát most akik velünk vannak, akkor their pointless conflict. megint jön egy jó hosszú United can we face the evil that threatens us all. That's a bold tárgyalás. Nevezzük tárgyalásnak. the oracle in the flash. Akkor megbeszéljük a Guess it could terveket. actually work. Let's be off then, before the assembly begins. És akkor a csajszakán a sor. Level up. Amúgy is mindenki level up-os volt, úgyhogy mindegy. What? Már kinyitottam a ládát. Ki lehet még egyszer? De kedvesek. Travel to the meeting spot, faction meeting. Talk with Ted at faction meeting. Ja, itt van a meeting spot. Ó. Ez egy külön pont. Ilyen még nem volt. De még mindig lenni kell egy companion questnek, mert még mindig nincs meg csak 4. Tehát egy híja. Lehet, hogy most fogja beadni, mert ugye tetted is beszélni kell amúgy. Thank you all for coming. Nem I'm tudom. overjoyed to see that despite your differences, you were able to gather here united by a common purpose. I wish to facilitate the peace egységben az talks erő. organized here. But in order for you to understand, I must first explain what me and my companions have witnessed. First, I should introduce myself properly. I am the Oracle, though you may know me by different names. Ja, tehát több neve is van, de maradjunk az orákölnél. Back to save this world from the threat of the Organte festering in the very cradle of humanity. It will be a long story, but one that you must hear to understand. De ez a maszk hogy néz ki a fején? Of the situation. Kitakarja az egész arcát. And Telébe. so it is time for you to act before that threat grows beyond our power to stop it. Tehát a lényeg az, hogy az Organte, az a fenyegetés, ami elpusztítaná a világot. Ezt kell megállítanunk, hogy körülbelül mindenkivel, akivel eddig jó barátságot ápoltunk, szövetségesünké vált. Többek között ez a csávó, a Merchant Lord. Érdekes nevet adtak neki. And used by the forces of evil. We don't expect gratitude or reimbursement. All we ask of you is to join us in our fight against the enemy that threatens us all. So now you're using our own legends. Herald Delis. Do you really expect us to believe that the Lady of Justice is back and stands with the aggressors, not us? On the word of some mere mercenaries. Our enemies never cease to disappoint. Szerintem ezzel betámadtak minket. Mert ez a ligához tartozik ez a karakter, én szerintem. Miért? Miért lehetetlen? Elbukott ugye a bástya, de milyen franc volt az?
If what you're saying is true, we may have to put the survival of the Empire first. Thank you for voicing your opinions and concerns. As much as it pains me to return to a world divided, I still believe there is time to mend those. Lehet, hogy mégsem támadnak be minket. I'll let you return to your camps now. Take a moment to consider what you've heard here. We'll resume the meeting soon. Ha, hát pedig azok nem barátoknak tűnnek. Jaj, ez volt a csávó, akit élve hagytunk, a Joémana. Mit keres itt egy brute? Hát ugye nem öltük meg. Az ki is ment a fejembe, hogy a Blue Hand karaktere még meg kell, hogy jelenjen. Yes, we've been tricked by the same devil that has played you for fools, all of you. But while you're here scheming and blabbering, we're offering to join the fight. It's time you stop disrespect. Lényeg az, hogy csatlakozni fog hozzánk. This is where we draw the line. We will not be insulted by their presence here. Oracle or not, we're not going to work side by side with these savages. Jézusom. Alive with free az komoly. De hát ez kegyetlen. Hát nyilván a bal oldalsó a szimpatikusabb. A jobb oldalsó meg az erősebb választás. Na mindig legyen a bal. So be it. The world is not ready to forgive the Blue Hand for their transgressions, and neither am I, Jomana. Ez a logikus döntés, hát. Azt hiszem, mennyivel lesz nehezebb vagy könnyebb, az majd elválik. Tehát akkor csak az esélyt adta meg a játék, nem lehet mindkét oldalon lenni. Ez kegyetlen. El is mentek a francba. Jó. De legalább megadta az esélyt. I see now that in my absence the people of John have truly drifted apart. Come, let us speak to their representatives once more before the gathering resumes. There are some new faces around here. Who do we need to convince? The Empire is represented by General Adelias, the man in charge of leading their offensive. The League nobles have appointed a herald to decide on matters concerning their united army. As for the Free Phoenicia, we've been graced by one of the merchant lords themselves. Még valaki fog jönni? Soron kívül? Na. Azt mondja, hogy... Lényeg az, hogy itt van Tet. Looks like all the pieces are starting to come together. I'm impressed. It's an honor to finally meet you, Oracle. Likewise, Tet. Although I believe you've realized by now that it is not our first meeting. Wait, what? I suspected as much. It's peculiar. Seeing you whole again fills me with a sense of accomplishment. I think I remember now. And yet, although I feel like I have all the pieces of the puzzle, I still can't figure out my purpose. It's illogical, is it not? I'm sorry to hear that. I wish I Puzzle utolsó kirakósa. But I'm afraid it may not exist. Some context would be nice, you two. De mégsem tudtuk összerakni, mert hát kell hozzá a hely is, nyilván. Could schedule one more stop before we depart to face off against certain doom. I feel the need to return to the place I came from, just for a few moments. I promise to explain once we get there. Would that be acceptable? I gotta say I'm getting a little tired. Meglátjuk már még. But I'll see what we can do. All right? Egy pár karakterrel beszélnünk kell. Thank you. Travel to the mysterious ruin. Ó, hogy ezen a területen belül? Ó. Nagyon jó.
Ez lesz itt a liga, igen. Herald Delis. Vagy Delis. Nevezzük így. Have you made up your mind about joining our cause? Don't waste your breath. I don't care what you'll Hát most kiválasztottuk a Free Phoeniciát, akkor miért kell túl bonyolítani? Felesleges sorokkal a játékot. Ez van túl van tárgyal, vagy kinek az oldalán állunk. Honor means nothing to our enemies, so why should it bother us? We'll make sure none of the Empire lackeys leave this place alive, beginning with you. Soldiers, let them taste our steel. Enough! Elég legyen. You swore an oath coming here, and yet you dare to draw your weapons on me? The air it was spoken on is worth more than your pointless oath. Hát azt lelőtte. Deserves nothing, not even our mercy. Even in the face of evil that threatens us all, you are unable to look past your hatred. Leave this place at once and don't return. Hát akkor most így küldjük el a karaktereket? Gondolom, mert most a ligát elküldtük a halálnáthásba. Jó. De várjál, én szerintem itt van teleport. Hogy ne lenne. Egy gyorsabb, egy kicsit. Nem sokkal, csak egy kicsit. És még ezen felül, hogy itt most meg lesz a meeting, General Adelaise. Hát ő az, aki a Free Phoenicia oldalán van. Tehát... You grace us with your presence, Oracle. It's no wonder your companions have been such. Ja, de nem is jól mondom, hát ez a... Hogy a liga, nem a liga. It's a shame though that you didn't come straight to us. You've grown suspiciously close with the Merchants Guild, and that's something we can't overlook. Considering all this, I must focus on saving the country first. We have to carefully choose our allies now, and Oracle or not. I simply can't be sure we can trust you. You don't understand. Tehát most nem nagyon bízik bennünk, mert hogy mi megbíztunk az Oracle-ben. The Organte is not an enemy you can fight. It will consume everything you know. This is unbelievable. Are there truly none among you who would rather fight than give up on your world? General, with all due respect, it's Na ott van, Empire. talking about. We cannot just send her away. She has been the protector of mankind since Great Exodus. And yet she was unable to protect us from the destruction that consumes our capital as we speak. I was entrusted with leading this army by the Emperor himself. Még ennek a csávnak szerintem az sem tetszik, hogy... Jó, mondjuk nem mi gyújtottuk fel az otthonát, de a Citadellába ott a Empire katonák voltak én szerintem. És szétcsaptunk pár katonát közülük. Sir, the Oracle is right. Our people relied on her for some time, and még ami megmaradt belőlük. To protect our home, we first need to deal with this enemy she speaks of. You're out of line. In the absence of the Emperor, the army is mine to command, and only I can make this call. My order stands. We will not be joining your campaign. If you are the one who stands in the way of our victory against... Ki mondta, hogy nem csatlakozik? You are a threat that must be removed. Oracle? I think that's enough. Not yet, Malachi. I see now that these people respect nothing but power. If fear is the only way to stir them into action, then let them be afraid of me.
I can wear the mantle of tyrant as I have worn many others. That the oracle is right. Stop the oracle. Állítsuk meg. Abból mi lesz vajon? Nézzük meg. A főhősünk állítja le, úgyis. Leave this place and don't return. Pray that others save you from the threat you had no courage to face yourself. Jaj. Tehát le akartok állítani az orákölt és elküldte a katonákat. Hát ez ugye nagyon érdekes. Ezzel a teleporttal meg körülbelül és tudom, hogy most merre vagyok harccal. Erre. Akkor még igen, a free Phonesia maradt. Trooper. Itt van a Magic Arms. És Merchant Lord. Na hát elvileg őket nem kell elküldjük a halálnáthásba. Likewise, great arbiter. Once we learned about the situation at hand, we proceeded to shift our priorities towards reassembling an army. One has to be ready for everything in these trying times. I would ask you for a miracle, but you've already shown us quite a handful. Consider the merchants. Ezeken természetesnek tartsák, hogy Csajszkámat megszállta egy majdnem egy isten. Vagy lehet, hogy nagyobb hatalom van, nem tudni. But nothing compares to the favor you've done for us. Plucking out the bad apples from our net. I knew then you are truly our allies through and through. Mi volt ez a true and true? Consult your companions. Na várjál, mert most már megint vissza kell teleportáljunk. Benedict. I am still beyond impressed with what you've managed to achieve here. I didn't think I'd live long enough to see the Empire and the League even consider holding peace negotiations. You are changing the tides of history now, kiddos, and I hope that you remember I'm here for you if you need. Na most én szerintem, hogy a Companion questet megcsináljuk. Szerintem azért már nyilván nem fogom újra kezdeni a játékot, hogy meglegyen az összes társunknak a sztori küldie. Úgyhogy az ending előtt lenyomjuk a Companion questet. Azt megpróbáljuk rövidre fogni, legyen 15 perc. I've prepared the maps and orders to be passed on to our allies. The chained one is bound to a place called the Dark Boar, and that's where we'll draw his hordes into battle. Okay. No, we will not be joining them. As our allies draw the attention of our enemy, we shall Komplet hordákat mondtak, hogy fognak jönni. Shouldn't we focus on binding the chained one? That's precisely why we'll assault the fortress of the Claw. There's a hidden pathway in there that will take us straight to the Organte's prison. Várj már, most legyőztük a Clavot, de még nem is szaladgáltunk olyan helyen tényleg, ahol ők tartózkodtak volna. Akkor ez lenne a... Tehát fortress, mint egy erőd. És ők védelmezik a Organtét. Még erre kíváncsi lennék, hogy mi lenne magyar fordítva. Organté. Ez furcsa. Sounds simple enough. Seriously, Sestia.
We're off to defeat the leader of a doomsday cult and slip into the prison of a world-eating alien through the kitchen door. Not a single part of this plan sounds simple. We can do this. I believe in you people. Itt darabolnak az ajtónkon a éhes alienek. Some time to organize, regroup, and reach the dark boar. In the meantime, we should make sure we're well prepared and focused on our goal. If you have any other matters to attend to, now is the time. Once we reach the Club Fortress. There will be no coming back. Not until it's. Tehát nem biztos, hogy mindenki visszajön. Hát igen. És ezt így fogalmaztuk meg. Cradle of the Clave, valamint Where One Belongs. Na, az lenne nekünk a lényegesebb, igen. Ott van. Tehát ez lesz a Mysterious Ruin, ami nem story küldetés, de a TED Companion Quest teljesítményt ezt fogja majd megadni. És ide TED is kötelező lesz. Nagyon jó, akkor visszük a konstruktort. Leont. Kötelező kombatokat lenyomjuk, amik nem, azokat megpróbálom elkerülni, hogy minél rövidebb legyen. Bár az is lehetem úgy, hogy elkerülés az tovább tart, mint hogyha lenyomnánk a kombatot. Ebben még világosra gondoltam. Meglátjuk létszámtól függően, hogy alakul. So this is where you were like after all these years. I guess it shouldn't surprise me that you returned here. I can remember it clearly now. It's my birthplace, is it not? Yes, though it doesn't look like much after centuries of Tehát ruination. ez a születési helye. This is the facility where I used a fraction of my consciousness to bring you to life, Ted. Why didn't you say something sooner? Tehát akkor itt építették meg a csávót, gondolom. It pained me to see Ted struggle with his identity, but it seemed like he found a place for himself. Mert ugye egy ilyen kibernetikus valami. Logical. Seeking my purpose is what drove me to assist you in the Oracle's reassembly. I didn't need this information to operate correctly. Ted, are you sure you're all right? Learning all this must be difficult. Quite the contrary. It finally begins to make sense. Come now. We still have some way to go before we reach the main chamber. Be careful. The revenants here won't recognize my body's signature. They'll try to stop us. Their attempts will be futile. I'll make sure of it. Úgy látom, itt is jó ellenfelek vannak. Spider ambush. Find the main chamber. After you. Ott már van egy láda. Az ott nem tudom, hogy micsoda. Az egyiket sárgával jelzi. Overseer. Az miért sárga? Az minket nem fog megtámadni. Ez szinte biztos. Gotcha. Nem. I guess we have a job to do. De viszont... Nyugodtan száll bele. Bazd meg. Hey, az engem lövöldözött? A rigó. Sentinel. Hát viszont egy ládáért oda nem megyek be, ha nem muszáj. Itt... baszki, Spider ambush. Ezt kerüljük már el, ha nem muszáj. Akkor ne. Viszont ez itt fölvehető. Ancient Danger. Ha itt amúgy eldzsokiznék, és fel tudnám szedni, azt ottan.
Sentinel. I'm listening. Hát az a baj, már fejleszteni se igazán fogunk semmit. Tehát így most felszedni a fejlesztési pontokat, a research. Ugye még a research pont az még, ha enged az utolsó küldetésnél valamit fejleszteni, akkor még úgy lesz értelme, ha nem engedi, akkor már az is felesleges. Nulla. Ezt is meg lehet támadni bárminek. Waypoint unlock, de nem is ez a lényegesebb. Az, hogy itt volt egy cipő. Ami erősebb, mint ami eddig volt a csávónak a lábán. Azt mondom, hát mondjuk pontet. Ó, de szar helyen van. Jól látom. Várunk. Ha elmegy erre a sarokba, nem fog beljebb ide eljönni? Hát, az éppen megmozdult. I guess we have a job to do. Ez akart volna, hát akkor sem, itt állok. Itt át kellett volna úgy osonjak, hogy ne vegyen észre. Pont erről beszéltem, hogy ez sajnos plusz időt veszel és nem tudom, mi volt benne. Fegyvert nem tudtam analizálni közben. Nagyon jó. Ancient Danger. A csávoskának meg nincsen gyűrűje, ha jól látom. Bár az... Ezen tudunk segíteni. Nos, erre jöttünk, erre megyünk. Let's get going. After you. Hát ez sem main chamber, itt sincsen main chamber. I want to know where we're going. Research. Még erre is lehet lefelé menni? Hát lehet. Hogy nem már. I guess we have a job to do.
Ó. Hát ugye fordítva van a kamera kép. Az igen? De egymást támadják karakterek, ami nem túl vicces. Yeah, that's me. Nagyon jó. Ó, most meg teljesen körbejöttünk. Hát akkor itt hol lesz main chamber? Ott van egy research. Gotcha. Sure. Soul Core. Szerintem oda fog teleportálni. I guess we have a job to do. I want to know where we're going. Moving. A rákot a torkodba, te! After you. Az ott hogy? Most hogy áll ez a kamerakép? Nem a zacskómat. Onward, carefully. Sounds about right. On my way. Itt sincsen main chamber kamera. Nem nagyon látok olyan opciót. Changing position. Don't come any closer. Ja, TNT barát nem működik, BBB. Nagyon jó, mögülünk is jönnek, mint az állat. Megfagyáld! Ez nem éri meg. TNT barrel. What the fuck is this? Hát hogy mentél be oda te? HP-mat azt zabálják megfelé. Jaj.
Azért research. Ennyiből kimerült. Van egy láda. Sounds about right. Let's get going. If you say so. Itt már megint voltam, ott van még egy láda. I guess we have a job to do. Hát most összességében az, hogy mi az a main chamber, az itt jelentős. Kemények vagytok, bátyják. Nem mindjárt senkinek. Soulcore. De nem ennek kell lenni a main chambernek? Ezt nem hiszem el. Nincs, nem létezik, vagy mi rá? Van itt te. Lényeg az, hogy szétlőjük ezt a veréb arcot. Igen. Kell a robot. Hát ez brutális. Ja, Kélának nincsen HP-ja. Oh my god. Azt meg kellene próbálni kilőni, nem is fog sikerülni. Hát ha. Nagyon jó. Jó, beidézünk egy ilyen kicsi katonát. Nem sok skillem töltött vissza.
What? Ez csak egy warden. Hát ez egy szarság volt. Ez volt a main chamber. This week in Warhammer. Nem mondod, hogy Warhammer Week lesz jövő héten? I can finally deactivate, knowing that my work is done. This place seems to be a fitting end to my journey. Hold on. We came all this way so you could die? Micsoda? I wouldn't put it that way. I don't think I'm truly. Most ha leállítjuk ezt a... But yes, my body no longer needs to function. Ezt az egész fóceret leállítjuk. Akkor tettnek is reszeltek van. Ja, most mondta el, hogy leállnak a funkciói. I awoke to gather the oracle's pieces and bring her back to Jean. It is done now, and I no longer need to fear for my safety. Isn't that right, Oracle? I'm afraid it's not so simple. When I remained on John as the Chained One's keeper, I created you in a moment of weakness. Not as a servant, but as a companion. I hoped you would help me safeguard the Organte, but the truth is, you were never bound by any obligation. You are free to make your own choices, Ted. Tiéd választás, tehát szabad, szabad választást ad neki. Was of your own making. Ted, is everything all right? I've just learned that my existence is meaningless. I believe you could call me distraught. Hey, that's not true. You're one of us now. So, why don't you stick around and help us stop the Chain One? See, that's a pretty good purpose. This condition is acceptable. I will postpone my deactivation until the world is safe. Thank you for coming here with me today. It's good to finally have something to look forward to. You sure about this deactivation business? Completed Kim Companion Quest. Finish our Companion Quest. Weirder than having an animated sentient construct in your crew. You know what I mean. Just think about it, right? I will, provided we survive that long. Ez érdekes. Hol van a csávó? Le utolsó sorban. Elég véresek, hogy kinéznek a karakterek. Na, van a földön még loot. Na. Travel the Club Fortress. Hát, hogyha én választhatok szabadon, akkor Leont viszem a végére, meg Vasszót. Mindenféleképpen. Őket pakoltam tele komoly szerszámokkal. Elhagyatott erődítmény, vagy Forbidden. Az mondjuk nem, az Abandoned lenne, na mindegy.
Megváltozott a hely. Most arra lennék kíváncsi, hogy itt még enged fejleszteni, vagy már hagyok semmi esélyre? De vissza kellett volna, utazzunk egy valamik városba. Ott engedte volna mondjuk. Shouldn't they be concerned about the supposed back door to the Chain One's prison? Its existence was not a fact known to most members. Only the highest ranking and most trusted among the Claw were privy to it. It appears that as they succumbed to darkness, this knowledge was lost, kept a secret by the previous generation. Azt tudjuk, hogy ki lesz a fő boss a játékban. Már kétszer megjelent. Másodszor még egy jó nagy robotot is a nyakunkba dobott. I simply wish I had found a way to save them from corruption. It was the growing influence of Organte's hunger that forced me to fragment my consciousness. Itt az a kérdés, mennyire lesz kemény majd teljesíteni. So what you're saying is you actually pity them after all they did. Yes. It is one of the reasons why we need to deal with them first. They've been suffering for way too long. Nagyon jó. Find the passage to Dark Boar. Specialization point. Igazából azokat el tudom használni. Bloody Carnage. Weapon damage. Hát mindegy, hogy mire kurrantom el, mert mondom, lényegtelen. Drones Farm, ezt használom. Itt van még ez a robot, most nem tudom melyik az erősebb. Ez csak egy summon pointba kerül, 20 másodpercig szaladgál. Automaton ez 260-as HP-val jön. Ja, hülyeséget mondtak az automatonon belül. Idézzük be ezt. Erősebb a sebzés amúgy is. Jó. Még Vasszónak is elnyomjuk azt a skillt. Manna virus. Már most ennyi. Ja, még attribútum is van, hát azért azt... Szkúrancsuk már el. Legalább ezeknek a karaktereknek. Keep those remarks to yourself, will you? Let's get going. Sure. Hát nyilván ide nem tudunk átmenni, első nekifutásból. Ott lesz egy interact. Let's look around. Kultiszták, nagyon komoly. De várj, mert egyből tudnák interaktolni. Amúgy meg... Sure, why not? De várjunk, most ide... Át kell, hogy jöjjek, hogy itt mi van, vagy mi nincs. Itt is itt vannak a kultisták.
Research a note. Sure. Mindegy, az... Everyone, please follow. Most így már jobb lesz? Hogyne már. Beidézzük a nagy robotot, meg egy dzsint. Jó, csak nem asszal belevatja, mert az úgy kemény lesz. Szép. Ja, hogy ez mind ki lett ugrasztva mögülük. Az igen? What do you propose? Felesleges. On my way. Elég hangos volt ez az effekt. Még a fülem is berecsent. Már az eltűnt. Jaj. Ez csak volt loot. De már nincs. Let's get it done. Level 3-as spear. Na. Nagyon jó. És akkor ez itt mit csinál? Nyomott egy waypoint állapot. Használjuk már ki, akkor nem sétálunk fel oda potyára. Ja. Mi az, hogy itt kötelező a harc. Azt hittem, hogy elkerülhető lesz, de nem, ez nem az játék. Az igen? What the fuck? Bak húzott oda, bazd meg. Meg fog halni a karakter. Jézusom! Time for plan B. Jó. Megöltem azt meg. Fölkelt. Let's get going. Sounds about right. What? Ja, Imperial konzol. Sure. Hát erre van HP, visszat... Ott van ládó ember. Hú. Bár...
There should be a vault behind this door, though it looks to have been sealed with Organte's magic. If we can dispel it, we may find something that will help us in the coming fight. Sure, why not? Ó, bazd meg. Kell hozzá kék kulcs, vagy kártya. Elszedjük kulcsnak is. Ott a kék, velünk szembe. Az jó, be lett oda rakva. Nagyon jó. Várjunk, mert azért ezt fenntartásokkal kell kezelgetni, amit zajlik. Az még hogy él? Jó, nagyon jó. Ez a végső enemies line. Szuper. Imperial Key. Ja, ez már be volt aktiválva. Nagyon jó. Van egy chest. Magic armor. Nagyon jó. Itt van egy újabb... ez Tetnek lett volna jó kezébe. Ez a kis pityula. Várjál. Már megint elfelejtettem, hogy ezzel gyorsabban oda tudunk majd menni. Hova kell? Ide kellett a kulcs. Ezt nem hiszem, hogy itt ne legyen akció. Jó szar. Dark aspect. Sounds interesting. Gyorsan, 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 gyorsan. Let's look around. It feels strange to see the claw through the lens of victimhood. De mondjuk azt is feltételezem. Baszki az. Ám egy csöppet, mert ez az amulett az egész jó. Tá.
Jó. Szóval 8-36, hát... Helyenként tényleg jó. 40-60. Them. But you should know that even they are part of something far bigger than mortal comprehension. If it makes you feel better, I can tell you that Kayla is as conflicted about it as you. Itt van egy teleport, és ott van a piros kulcs. Az kell. Hibridek, oh my god. Hát ezek itt nem lesznek gyengék. Semmi baj. Az hova fut? Jó erősek ezek a dögök. Még csak 1800 HP van az Enforcernek. Ez még se akar megfeküdni egy pillanat alatt. Ez kemény. Addig szerintem belefut, majd meglátjuk. Ez mondjuk erősítésre. Az igen. Ez megjött meg őlem. Rendesen. Jó. Jó, hát ezek a kicsik, ezek így lekvárok lennének önmagukba. Rotmorph. Ez fasza. Szerintem ez itt a vége. Már ennek a kombatnak. You need my advice? I want to know where we're going. No, jó. Gotcha. Cultist letter. Let's look around. Oh my god. Nem tudom kivenni baszki belőle.
De várjál, ahhoz még már kell a piros, hogy itt tovább tudjak haladni. So, this reality anchor we found. Couldn't the claw just use it to release the Argente? While the reality anchor is the key, I am the key bearer. One without the other is but half of a solution. Makes sense. After you. Nem tudom, ez a teleport, ez hol fog minket ellökni. A lényeg az, hogy kipróbáljuk. Jó van, baszki. Find the passage to the Dark Envoy. De ez hogy? Ja, és akkor nyitottuk ki az Imperial konzolt. Itt tudjuk felvenni ezt a vörös kártyát. Fú, ez így elég extrém. Hát az a chest sem mondta azt nekem, hogy forduljak be mégis oda a csávóhoz. Inkább nem. Ez a pas. Hát ezt nem tudom még egyszer bekapcsolni. Igen. Nem igazán. Akkor mégis hogyan vegyem föl? Sounds interesting. Splendid choice. Hát ez nagyon rejtélyes. Most mindenkivel menjek vissza. Fogalmam sincs, hogy mi újság van ilyenkor. Az szép volt.
Addig jó, míg ezek a picurkák jönnek. Oh my god. Dark aspect. Lasszó, el van. Jó, fejlődés. Júj. Az nem rossz. Egy kis dzsin. De messze van. Meg kell hagyni, hogy jó sok minden van itt. Tehát több ilyen Imperial konzol jellegű cucc van? Hol van? Dick még láthatatlan lett. Az igen, bátya. Ja, missing target, bocs. Void morph. Bruce morph. A vége. Szomhatos kis pityula. Na de hogyha itt nem tudtuk felszedni a dolgokat, ha mégiscsak erre kell elmenni vajon? Erre lefelé? Már csak erre tudok gyanakodni, mert ezt nem tudjuk fölvenni.
Hát gondolom nem tudunk átmenni kulcs nélkül. Azért egy próbát megért. Na. Gondolom ez visszafelé simán ki fog nyílni az összes. Ott is van bent egy teleport. Everyone, please follow. Na, ott van egy teleport. Let's look around. Sure. Let's get going. Még van egy interakció, hogy a waypointot így tudjuk unlockolni. Let's get it done. Open the secret vault in the Forbidden Fortress. Sure, why not? Ez vajon mit akar? Secret vault. Jöjj, ez itt! Oké. Nyilván most harcolni kell lesz. Átteleportáltunk, mint a rossz baj. Sure. There they are. Ne! Baszki. Cannot move. Okay, help. Az igen. Két karakterem is megpusztult. More trouble on our way. De most már ez végleg leszedte az egészet. Vagy elnézem. Most már csak egy problémám van. Itt a túloldalt lévő bagázsral. És miért is ne combat? Mert az a faszopó nem bírt kifutni belőle a végére. Hát ez a szomorú igazság. De hogyha már ez így alakult, akkor...
Ez mi? Stomp. Drone Swarm. Visszatöltött a HP. Hát ez pont az a fegyver, amit én már nem használok úgy semmire. Egy mentés már ideje volt. Találjunk egy ilyen pontot. Ja, és ha megfigyeled, ide direkt nem raktak a visszafele útra, hogy hívják ott, mert itt izomból be fognak támadni minket minden irányból. Csak azért, hogy még ezt is tudják felfokozni. Hát nagyon jó. Hát erre gondoltam, így van. De mi van akkor, hogyha... Egyesével ez megoldható. Kell, hogy legyen. Let's get going. All ears. After you. Let's look around. Biztos vagyok benne, hogyha mindenkit belemozogatok abba a pillanatban. Hát ez buzi. Ez nagyon buziság volt. Azért maradjunk annyiba a fejlesztőktől. Arra már nincs esély, hogy ott átmenjünk harc nélkül. Úgyhogy gratulálok. Csillagos 5-ös faszopásból a fejlesztés. Te csém, ezt nem hiszem el. Igen. Azt az erősebbiket kéne szétcsapni. Hát hányan vannak ott ezen a kis ponton? Ez hülye. Megtámadta többi karaktert. Sure, why not? Na, és fel tudjuk venni azt a piros kártyát. Pluszba
Használnunk kell a teleportálót. Már ezt itt. A waypointos verziót. És ott a chest collection. Legendary ring. Legendary X, one-handed ráadásul. Ancient gloves. Csalnak ez mondjuk eléggé hiányos, tehát... Ciao. Ilyen páncél van, mint a csávón. Ja nem, azt mondjuk átcseréltem. Ma de! Hasonló páncél, csak az egyik legendary. A másik meg nem. És most már kinyílik a piros ajtó. Hát azért már 2 oroszát igénybe vett ez a folyamat. A stream óta, és kezdet óta. És még egy legendary amulett. Level 3-as gatya hiába van, hogyha az egy jó pocsik. Felszerelés. Movement speed egy kicsit lassítja ugyan. Hát ez tűnik itt egy arénának, ránézésre, amit mondtok. Pontosan ezt gondoltam én is. Didn't expect to see you this soon. The irony. The key and solution to all my problems obediently coming to me. Unasked. It pains me to see how far the claw has fallen. You shouldn't have to pay the price of Haron már elbukott, csak még te nem. went astray from your path. At least now I can finally release you from the Organte's grasp. Spare me your fake remorse. I act of my own free will. I chose to serve my master. Can you say the same? Hát gyanítom, hogy nem egy 2 perces boss harc lesz még így se. Az emberi katonáknak még eddig nem volt sok HP-juk. Az ilyen szörny robotoknak, meg szörnyeknek azért a 18 000, meg 19 000-es HP-k voltak. De mi az, ami nálunk? Ez csak egy, remélem, csak egy festés. Ilyen kozmetikai cucc. Ki akar nyírni minket? Ez kölcsönös. Tehát 2 irányból jön erősítés. De várjál, mert a csávon van egy védőpajzs. 22 000-es HP azért. Minden ellen resistance 100%.
De az jelentős probléma, nem? De hogy? Hoppá. Na várjál. Te menj arra. Eye of Chaos. Mindegy, ez most így nem fog működni. Tehát Malaka itt van lent. Ez ki fog élni időbe? Nem, bazd meg. Nem ő. Ja, csak egy hologram. Oh my god. %65 tűz. Tehát már most tűzzel tudnám. Hát de csak jég van. Ez a Leon karakterünk. Az nem tudom mit csinál. Ez igazából minden ellen immunis. Hoppá. Ez probléma. De most már lehet támadni izomból. Leon. Hát így sem úgy sem tudott volna kifutni időbe szerintem. Így viszont igen. Baszki!
Nincs rajta resistance most jelen pillanatban. Taunted. Nagyon jó, kivittük középre. Tehát oda spawnolódott be a cucc, ami problémás. Megint kapta a resistance-et. Nagyon szuper. Bár hiába támadom meg a képességemmel, semmit nem érek vele. What? Jött még 2 ego. Nagyon jó. Nincsen resistance megint a csávón, akkor az azt jelenti, ó, lehet futni, menekülni. Dehogy is te arra fuss. De miért nem jelöli ki azt a karaktert, baszki, akit én akarok kijelölni? Én nem értem ezt a játékot. Stun. Egy Jin, egy fejlőés. Hát egyenlőre fél HP. Ez mi? Jaj, megjött a rezisztencia megint. Leon. Az igen? Csí.
Nem fog tudni kimenni belőle. Oh yeah? Right away. Na várjatok. Balta. Headshot. Hát én is így van. Nagyon jó, most már mert az aprítás. Már mennyire tudunk aprítani, mert hát csak skillünk aktív. HP. Nagyon szép. Hát, ha le tudja stánolni. Hú, jó, hogy minden damage-et kapott. Nem mondanám, sok minden visszatöltött. Cannot move. Cannot move. Ki az, aki tud mozogni? Senki sem tud mozogni. Hát, ha túléli. Malaká is meg tud mozdulni. Vasszol még 0,8 másodpercig nem. De... Értem. Nem igaz, hogy annyi HP-val képes így sebezni. Hát beszarok. Hát én hol menjek? Hú, de messze van. Hogy immunis. Most jött ki valami... Bazegés, igen. A vége előtt. What the fuck? Drone hadsereg? He is dead. Elég hosszú volt. We killed him. Our goal here has been fulfilled, and so has your revenge. The head of the claw is no more. They'll never recover from this blow. I'm proud of you, and I know your parents are too.
I'll be honest with you, I expected to feel something. Right now, I'm just exhausted. You're still in shock, boy? You can't lose your spirit right before the great battle. We can't slow down now. Take a short rest as I... Háttérbe bebagolt a skill. It's not over yet. Mel, can you hear me? Kayla. Most már a csaj beszél. Where's the oracle? We don't have much time. Malachi, listen. Hova tűnt az orákül? Nem sok időnk maradt. She plans to keep the Organte chained, to bind him to you. But as long as it's here, our world will never be safe. And neither will you, Malachi. Hold on. I don't understand. Szemérti. What do I have to do with all this? She needs you to complete the binding ritual, but there is another way. The reality anchor. Ez a rituálé, ez csak egy másik út volt. De ez can also be used to banish it, possibly even kill the Organte. But wait, if it's possible, why would she keep it a secret? I can see into her mind, Malachi, and it's just different. She cares about our world, but not like we do. For her, it's just one of many, a speck in the infinite universe. She wants to keep the chain one here. Végtelen univerzumok vannak. Time comes. In the grand scheme, John is disposable to her. And so are you and I. What are you saying, Kayla? What am I supposed to do? I don't know, Mal. I don't think there's a right choice to be made here, and I'm not sure how the Oracle would react were you to oppose her. But don't let it stop you from doing what you most ez, ha benyom egy választási opciót megint. In the end, our fate will be in your hands, little brother. You alone can make that choice. Kayla? Is everything all right? Are you in danger? Megijesztesz? The passage is open. We can go now. Is something bothering you, Malachi? My lady, can I perhaps ask you a question? Go ahead. Ask me anything. What will Bármit elárul, azt mondja. To the chained one? Be not afraid. I will make sure we proceed in the right direction, and the world will be at peace once more. Ja, megjöttem a robotoktól. Szerintem már combat indul. What the fuck? Dark Boar. Ez egy új terület lesz? Vagy mi a fütyök? Így van, ez úgy látom egy új terület. Néha a játék se tudja, hogy mit csinál, tehát. The battle has already begun. Our army served its purpose. We ought to focus on the task at hand. Do you think our allies can stand their ground? With so few soldiers rallied to our cause. Várjál, most, hogyha megnyertük a harcot, akkor... We must hope it's enough to reach our goal. Mi a franc van még itt? I refuse to give up now. Are you with me? Damn right. Just one final push and it's all over. Just think about how we're going to celebrate once we're done here. I'm pleased with your determination, Malachi. After all, you will have a great role to play in this. Greater than you may have anticipated. What do you mean? You've held on to the reality anchor we found near the tower, correct? I can sense that you've already attuned to it. Yeah, I've got it right here. So how do I use it to stop the chain one from breaking out? When the time is right, you will know what to do. Just focus on... Most akkor rajtunk a sor, hogy megállítsuk a Chained One-t. Precisely. Don't worry. I'll be there to guide you. I won't let you fail. I don't doubt that. Come on. We've drawn out most of the chained one's forces. Nem bukhatunk el. There's bound to still be some enemies in our path.
Reach the chained ones chamber. Let's get it done. Remélem ezt túlzásban nem vitték itt, ami itt van még a végén. Gotcha. Pedig itt már is vannak ellenfelek. Let's look around. Everyone, please follow. Ugye ott még van egy búra. Let's look around. Itt nem tudok átmenni harc nélkül, bassza meg. Drága lekváros bukták, hát mi a fasz? Oh yeah. Spotted some bad guys. Nem reinforcements, hát jó, de már ilyen korán. Ha, nem lehet targetéből kiválasztani. Már most kit húztak oda, mert bazd meg. Ez nem nyert hangszórót. Hát a konstruktornak lehet, hogy annyi lesz. Nagyon jó. Time to get our hands dirty. Nem is nem szétlőni, basszus. Addigra már meghalt. Most csak egy hologram. Jó, kimentél belőle, bazd meg. A skillből. Basszus. Hiába. Nagyon jó.
Mindegy, hát ezzel sokat nem tudtam kezdeni. Ez a vége. Ezt nagyon közelít. Talán szét tudja csapni. Drone swarm. Nagyon jó. Immune beam. On my way. Jó. Itt tölt vissza a HP-ja, hallod? Fú, te gyerek. Did anyone else hear that? I hear it. I think it's caused by our proximity to the chained one. We started to experience Bátor. symptoms that drove Befejezés our az. followers to obey it. They have a completely opposite effect on me then. If I were to listen to that all the time, I would bury myself alive. You don't hear them all the time then? Pardon? Kidding. Cestia, this is serious. But you believe Oh my fucking god. Alright, that's enough. The faster we get through, the sooner we get rid of these noises. Nem ám, mert ez a lekvár sebez minket. After you. Itt is van még két irány, ne szopas már. The path is blocked. We won't go further unless we deal with the chaos batteries that power up the gate circuit. De ebből nem lesz másik stream máma szerintem. Tehát, hogy ezen a kapun keresztül tudjunk menni. Még el kell menni balra, meg jobbra is szerintem, hogy felszedjünk valamit. Vagyis hát, gyanítom, hogy kulcsokat. De még gyanítom, hogy egy videót ki fogok tudni csapni. Egy új megjelenésű játékról, még pedig egy körökre osztott taktikai játékról. There's no denying that this creature will always remain a threat and a burden to John. But the Claw were able to keep it in check for centuries, and the knowledge we gained in the process may let us save countless worlds. We all have a role to play. Huh. Exactly. Come now. Na, erre kíváncsi vagyok, hogy... Most megmentjük a világot, vagy mit fogunk kezdeni a világgal? Fasza.
Hát azt kimondta neki, hogy alakuljon át. Na tehát van 2 irányunk. Watch my back. Right away. Esetleg. On my way. Moving. Na, az már igen. Az már igen. Megpusztultál már te? Az meg. Most nem akarok beleugorni. Egyszerűen mind a 2 irányból, ez jó megnyílt. De még onnét is jönnek erősítések. Az igen! Ez folyton jön? Arra nem volt szó. De várjam, most akkor ide is, meg ide is. Oh my god. Akkor nem szabad egy helyben megállni. Jó, sorry. Nem tudtam. What the fuck? Tehát káosz portál, ezekkel tudjuk majd leállítani szerintem ezt az egész hószerájt. És nem mondod, hogy kombatba nem lehet kezdeni vele semmit. Ez kurva érdekes.
Cannot move. I've got this one. Cannot move. Fú, de förtelmes te. Nagyon jó. Na, tehát már innét lekapcsoltuk. Hát ezt hogy kapcsoljam le, bazd meg? Hát hogy a kurva élet faszába lehet ezt lekapcsolni? Olyan nincs, hogy nem jönnek ezek a verébarcok, meg fognak jönni megállás nélkül. Ennyi. Egyszerű az egész folyamat. Nem bonyolult. Akkor nem értem. Ott jönnek háttérbe megállás nélkül, mint egy faszopó. És Disznek van ez a skill, bazd meg. Vagy HP visszatöltő. Most 3 karakterrel menjek előre, vagy mit csinálják itt? Egyszerűen nem tudom.
Eszemértem. Here I come. Knock them out. Ja, hogy közben azt csinálja a dolgát? De akkor várjál, bazd meg. Eddig ezt miért nem láttuk itt, ezt a folyamatot? What? Jó, tehát már ez irányban nem fog spannolni senki semmit. Ez már kiderült. Az igen. Most már csak itt kéne folyosón túlfutni. Drága jó Istenem. Na jó, mozduljunk meg, mert ez így felejtős. Oh yeah. Hát ez igen, ez ki van találva, bátyják. Ez ott van a toppon. Let's get started.
Hát megmondom őszintén, hogy ez így... Ez így elég kegyetlen. What do you propose? Jézusom. Ha, most észrevettek. Hé, elfogyott az összes káosz pannoló pont, de az miért? Ez volt a maximális, amit kibírt spannolni a játék. Amúgy is összefostam magamat, csak annyira volt gyenge. Az igen. Sounds interesting. Sounds about right. Hát én szerintem, amit kiszpannolt, az... Ez annyi lehetett. What the fuck? Ezt nem értem, hogy már ez hányszor volt elkezdve a másik küldibe, a másik oldalt. Dick. Van egy chest. Jó van, de bazd meg magad.
Let's get going. Hát elállták az utamat sajnos. Hogy a rossz baj egye meg a szátokat nevezetű koreográfia hangzott el. Nagyon jó. Egy jó nagy dög. Az igen. They don't stand a chance. Hát ez a baj, már annyira lezsibbadtam. Itt van a bacon. Sure, why not? Is it just me, or is the air here getting thinner? I don't think it's the air. It's magic. It seems to tug on the integrity. Már most egy 3 óra összes stream lesz 4 percen belül. Best case scenario, we'll start getting nosebleeds soon. Worst? I think we get it. How do we stop it? Hogy ne állítsuk le. Chaos magic through some kind of an amplifier inserted in the circuit. We must destroy them or else the pressure might compress everyone in its radius. Not just us, but our forces are in danger. Understood. Let's look for those devices and let's do it quickly. Time is of the essence. Keep moving and nobody explodes. What is this? Most itt harcolnak egymással a valamik, vagy ez mind ránk vár? Reach chain at once. Chamber destroy 06 chaos amplifier. Bacon. Runs out. Destroy hot amplifiers. Nem tudom mit akar. Hát most a baconre gondol? Egy chaos amplifier. Ez 2. Azt tudjuk, hogy valószínűleg itt is lesz egy valahol.
Az üti az amplifiers-t, azt értem. Watch my back. Moving fast. Teljesen érthető, hogy mit akar a játék. Még 427 másodpercen van rá. Moving. Here I come. Ott van az egyik. Cover me. 5. You just surrender? Nagyon jó. I see the trouble. Sikerült. Van egy chest. Oh. After you. Waypoint unlocked. Ös Ancient Rifle. Sajnos Leonnak erősebb van. És már ezt nem most szereztük, hanem kicsit régebben. Let's look around. Ősi konzol. This gate is the final seal separating Jean from the Organte's corruption. So this is where it all ends, huh? This whole journey of ours, one way or another. I feel weirdly out of place. Like I don't belong here. I have not Hát seen lehet, this hogy chamber in a long time. ketté szedhettem volna. Kettő partra még ezt a befejezést. The time has come. De már most mindegy. The chained one, you must be prepared to use the reality anchor. Once an opportunity presents itself, I will activate it, and you are to channel its energy to bind the Organte. What if something goes wrong? Ja, ha valami szarul sül el, akkor van valami B-terv. We must follow the ritual to the letter, or the universe is Próbáljuk meg követni a rituálé feltételeit. This is not a joking matter. Any other outcome will Ez nem have vicc. unfathomable consequences. So what happens then?
És mi fog történni ezután? The power of the anchor will keep you from aging so that you can shackle it on this world for as long as it takes. Hát gondolom megszűnik létezni ez az ankor. Megy mi a franc? A organté. And the chain one will remain here, tied to me and constantly wreaking chaos as it does now. Yes. Though his powers will be greatly suppressed once we complete the ritual. I don't ask this of you lightly, Malachi, but it is the only way. But why me? I'm just a guy. You're more than you give yourself credit for, Malachi. You have grown so much. Lehet ezt egy külön videóban még majd ki fogom vágni. A streamből, a boss harcot. Legyen egy rövidebb tartalom is belőle. És legalább egy 15 perces videó lesz. Has a role to play in this fight. Besides, I do not possess a mortal form necessary to bind the chained one here. Doing so would make me inseparable from Kayla, and that wouldn't benefit any of us. That's a valid concern. You promised to return her after all. All right. I know what I have to do. Thank you, Malachi. If that's all you wanted to know, I shall now begin removing the seal. Na akkor csap ki az ajtót. És vessünk véget. Az egésznek egyszer és mindenkorra. Kayla. Consult your company. Az igen. Want to hear my honest opinion? Facing this thing is a terrible idea. Addig húzza a játék, amíg lehet, bazd meg. Olyan nincs, hogy ne húzza el. Ennyire. It's illogical, but it's the right thing to do. And if there's anyone who can break the odds, I believe it's you and Kayla. It means a lot coming from you, Ted. I know. Vasszó? It feels strange, doesn't it? Nagyon rosszat érez. Veszélyes dolgok. It must be hard for you. When I was in the military, I never enjoyed giving orders. I've issued way too many wrong ones, but I find solace in following yours. You and your sister have led us well. I'm sure. Akárhogy is döntünk, ők követ minket. These final moments, it will be according to your best judgment. Thank you, Vaso. Your friendship means a lot to me. I can assure you that the feeling is mutual. Now, don't let me hold you for too long. You've got a world to save. Mentsük meg a világot. Na de... Már akkor így fordítom a kameraképet, lássuk őket. We have a whole country to rebuild once we're done with this. I hope you're ready. Yep, that's the Leon I know. Why don't we finish cleaning up one mess before we get into another? What can I say? The work won't do itself. And it just so happens that I'm a better architect than a fighter. Won't stop me from giving it my all, though. Sestia. That's it, huh? Don't you die on me now, you hear? Zsibbalkadt a hang. Thank you, Sestia. I'm glad you decided to hang around. You've been there for me, and I'm here for you, till the end. És akkor gyanítom, hogy Benediktel többet fog beszélni a csávó. Malachi, I feel like I said it many times already, but I want you to know that I'm proud of you, boy. You and your sister both. Once it's all over, City of Bones will greet us with a drink and a song. But before that, hát igazából azzal is indult be a játék, ezzel a City of Bones-os támadással. All I ask of you is to try and make sure we all make it back together. It feels like we've taken enough risk already. I'll do my best, Ben.
Thank you for being there for us. We wouldn't have come here without you. It's nice of you to flatter an old soldier, but you never needed me to guide you. You've grown into remarkable people. I know you'll do what's right. Holy moly, nézzük. Nyitotta az ajtót. Talk with Kayla. Once you proceed, you're able to return. Are you sure? Yes. Kayla? Indítvány nincs visszaút. Yes. The oracle went dormant, but I don't know for how long. Have you made up your mind? About the anchor? Yes. Are you going to bind yourself? You are aware of the consequences, right? If I follow through and bind the Organte to myself, it'll stay here for good, won't it? That's right. Most az orákel megint visszaadta Kaylát egy darabig. De gyanítom, hogy át fogja venni fölött az irányítást. But if I banish it, do we know if it's enough to kill it? And what about the Oracle's plan? There are many unknowns. We can't be sure what happens, and the Oracle may not take it well. But you'll be safe, and so will our world. At least for the next few generations. How would I even do it? Can I really impose my will on the reality anchor? The reality anchor is just a tool, a conductor. It'll bind the Organte to you if you let it. De a konduktorként működik az ankor. Extracted from our dimension. Got it. So I can either gamble with the fate of our world or save it, and possibly doom the whole universe in the process. I'm so sorry, Mel. I wish I could take this burden off your shoulders, but I trust your judgment. Only you can decide how it all ends, and no one, not even the Oracle, can make this choice for you. I know you'll make the right call. In the end, Ebből még lesz egy választás a végére, nem? The seal is lifted. We are going in. This is it. Everyone, follow me. Jönnek a többiek is. Dark bor. No way. Nem lehet igaz. Wait, look. What's this? Is it? Ez micsoda? Visszatért a csávó. It's impossible. He's dead. I saw his corpse. Hát egyszer megöltük. Ja. But a fraction of the power only I can grant you. We're nearly there, everyone. We got this far. He can't stop us now. We killed him once. We can do it again. Kinyírok megint. Defeat the chained one's avatar. Már megint minden ellen rezisztens. De kellenének olyan dolgok, amiket... Weakness. Ez... nem sok minden. Kill Orgater's avatar.
Most a csajt leblokkolta, vagy mi csinált vele? Weakness. De ezt hogyan csinálja? Ezt nem értem. Ez a problémám, semmi más. Na most adta be. Nagyon jó. Most már lehet gyilkolni megint. Time to get our hands dirty. Nagyon jó. Szép volt. Nagyon szuper. Megint egy fejlővés, ez kicsit messze van. Odaúztam magához, beszarás. Nagyon jó. Az igen, ez került ki, bátyja. És nézd meg, hogy elkapott. A genyója.
resistance, de még nem bukott elő a növény. Dehogy nem. Csak betakart ez a szar. Ja nem, ez egy kis katona. Vagy nem? Nem értem. Én mit látok, Gec? Most Kayla ellenfél? Mi van? Visszaadta az irányítást. Hát ez mindenkit megölt. A narkós kurva élet faszára, bazd meg. A mesében nincs ilyen. Drones van. De egy kis HP. De várjál, mert ez a nagy dög is lövöldöz minket. Most ezt bebugoltad, vagy mit csinált? Drága jó Isten. De... Ez mik az a sok támadás? Hát ez nagyon...
Rizikófaktoros. Ennek még hány másodperc kell? Egy kis HP-t löktünk vissza. Drága jóisten. Fú, gec. Na jó, a csávó most egyenlően sebezhető. Hoppá. Nagyon jó, de... Ez igen. Na várja. Elvetetőnek a Holosszuszt. Ez baj. Két karakter meghalt, akkor vége a játéknak. Tehát a csajja nem érek semmit. Szerintem.
Most itt mi történik? Na, itt a kolosszus. Ezt visszaadta. De nem kezdte el revive-olni a karaktert? Megint meghalt 2 karakter. Defeat the final boss on easy difficulty or higher. Just as I feared, the forces of chaos are breaking through our ranks. Our numbers were too few to hold them back. We can't spare any more time. Quickly, Malachi, use the reality anchor. If we hurry... Don't sweat it. You do your thing. I'll hold them back. Ez a chain ott van. Not like there's anything else for us to do now anyway, right? Thank you. It won't take long. Hát Kayla élte túl. Jobban. De most az Oracle nem akar nekünk segíteni, vagy valami? Jaj, de hát akkor Kayla intézi, úgy látom. Szóval ez az. Blind. Vagy bind, follow the plan. Banish. Oppose the oracle. Kövessük a tervet. Kövessük a tervet.
John can finally be at peace again. How are you feeling, Malachi? The anger has to properly settle first, but you should. I'm actually feeling no different than before. Are you sure it worked? Yes, without a doubt. The binding was successful. So, what now? The immediate threat is gone. Ezt most She's safe. Soon sikeresen legyőztük. Kayla pedig jól van. De ettől függetlenül benne van a testében ez a cucc. None taken. I have other matters to attend to now, and I'm glad to know I'm leaving Jean in very capable hands. Wait, you're leaving? For good? As soon as I can form a physical body, yes. You should be a stable vessel for the Organte by that time. Oh, all right. Érdekes. Okay. Should we collect your friends? Definitely. Let's get out of here. Menjünk a barátainkhoz. I'm a bit tired of playing the hero, you know. I thought it had become your second nature by now. Kayla. Na, visszaadta. As the Organtha is bound once more to its eternal prison, it is made evident that the world will never be truly safe from its influence. The Oracle stays for a time, hoping to mend the ripples caused in her absence. But her time is of the essence. Tehát így konkrétan she's able to take a physical form and leave Kayla's body. She departs as she foretold, leaving the people of John to carve their own path. most ki a testéből lépett ki fizikai formába? Vagy a nagy dögről van szó, akinek igazából nem volt fizikai formája. És hát nevezhetjük fizikai formának azt a nagy valamit. Ez valami szoborszerűség volt. Soon, from the ashes of the once great empire, the human republic is born. Na, tehát az emberiség úgy elszületett. Together, the siblings are an unstoppable force, balancing out each other's qualities and flaws. They lead the republic towards a better future. The world may be a dangerous and uncertain place, but with the two of them at the helm, Hát a világ továbbra is veszélyes hely maradt. Knowing that the Organtha's kind is still a looming threat, the people of John are forced to look past their differences and beyond the horizon. Jó. Eventually the world has been Szövetségbe léptek. Diplomáciába, pontosabban. Gyanítom, hogy békét kötöttek valamelyest. However, the Chained One wasted no time in its efforts to escape the Dark Boar, using its weakened power to continue to instigate vile cults throughout the world. They remained a grim reminder of its inevitable return. Under Kayla's watchful eye, academics and researchers continue the Oracle's work, studying all traces of Tehát akkor ez a nagy dög még visszatérhet. Mert hogy megszakadt. In the wake of Organtha's fall, the Empire's remaining officials bore the weight of their abstention from the final battle. Their power was swiftly stripped away as the country transitioned into a republic. The Imperial era, now a somber reminder of humanity's darkest hour, stands as an indelible stain upon the annals of history. Ez a másik frakció, igen. In the battle against the Organtha fractures the League's unity. The voices of its people rise defiantly, at long last condemning their egocentric leadership. A tidal wave of change surges forth, and a new leading force emerges, one that is appointed by people rather than by birth. Hát ezek voltak már nekem egy emberek, harmadik. After spearheading the offensive against an unprecedented crisis, the city of Free Phoenicia eagerly clings to the reputation of the world's saviors, deftly glossing over their own machinations. In the aftermath of the war,
The Merchants Guild uses this influence to ensure that both sides seek their support and recovery. Hát ezt a frakciót segítettük jobban. Most vegyítették a technológiát és a mágiát. Hát ez a Joe Mana továbbra is folytatja a hódítást. The city of Bones suffered heavy damage in the assault orchestrated by the Claw. However, thanks to Malachi and Kayla's efforts to fortify it, hát újra építették azt a City of Bones városát szerintem. Már volt róla szó közben is. Hát most az, hogy mi lesz később, már úgy értve, hogy milyen támadás éri majd később a területet, azt már nem biztos, hogy túlélik. Hát ugye a Club támadta be. What started as nothing but a group of misfits turned into a team, shaped by the perils they faced together and prevailed. The crew led by Malachi and Kayla comes out victorious from their battle against immeasurable odds, an experience that will change their lives. És most egyesével eltűnnek. Azt hittem. Hát már Malachi nem volt itt. Hát ő továbbra is ugyanezt csinálja. Védelmezi az embereket, a barátait. Vasszó visszatért a régi csapatához. Hát mert előtte nem is tudom kiknek jelentett csajszikám. Tehát volt fölötte még valami, nem is tudom milyen frakcióban volt. Ő talán a ligában volt. Lord de Luca csapatához csatlakozott. Hát ez pozitív hatással volt rá. Jó sok mindent építettek. Banditák ellen is védelmezték. Mine, ez bánya? Azt hiszem. Tehát a birodalom újjáépítésén ügyködik a Palik László. Igen, itt van még Ted. To his friend's surprise, Ted decides to forfeit his plans of deactivating himself. De nem csinálta meg. He settles down in the ruin he was first found in. Ne várja. Determined to restore it into a place he could call home. Drawing from the Oracle's power that brought him life, he carries on her legacy, offering insight and counsel to the lost and desperate. Okay. As years pass, Malachi, bound by the magic of the reality anchor, doesn't age a day. Though keeping the chained one contained proves to be a larger burden with each passing year, he never lets it darken his cheerful attitude. Itt ugye vegyesen mászkálnak a karakterek benne. Nem csak emberek vannak ott, azok ilyen hibrid jellegű valamik. Hát ugye testvérek voltak. Elvesztették a szüleiket. Aztán ez elég sokszor előjött a játékba.
De újraépítették lényegében a várost. Úgyhogy konkrétan ez a hibrid frakció beépült az emberek közé. Gondolom az a nagy dög irányította őket, aki ott volt a középpontban, de volt ez a kivetülése. De ő mivel megszűnt, hát eltűnt. Így ők sem támadtak tovább. De azt nézem, hogy itt a háttérben mi újság zajlik, mert vannak ilyen elementálok, alul ilyen robotikus népek voltak. Ez pedig itt egy ember kiláncolva. Azt nem tudom, meg akarja menteni az embert? Sound designer. Hát végül is 3 szót ejtek a játékról. Nagyon nem szeretném túlzásba vinni. Szerintem a történet az nem volt kiemelkedő. Most ezt úgy mondom, hogy RPG kategóriához képest nem volt kiemelkedő. De viszont érzése meg mégis olyan volt, mint hogyha hozta volna összességében azt a szintet, mint egy triplás játék. Érdekes, hogy egy középszerű játék is érzése tudjon olyan élményt átadni, mint egy fulláros játék. Ezt manapság amúgy nagyon jól eltalálják szerintem a fejlesztők. Az, hogy egy kis középszerű játékról van szó, és mondjuk odalője a triplás játékot. Egyre gyakrabban sikerül, maradjunk annyiba. Szerintem elértünk egy finish the game-et. Na. Hát az zenei hangzás az is legyen egy 8/10-es, azt sem mondanám 10/10-esnek. A grafika az, ami nem tetszett nekem összességében. Úgyhogy csak egy 7/10-et raknák be így a tallomba. Összességében egy 7,5/10 jön ki nálam a játék, ez így összességében. Ez volt a Dark Envoy, tetszett ebből csapatok egy lányokat, iratkozzatok fel a chatira. Hát ma már nem jön több stream, de még egy videót be fogok lökni. Valamikor 10 óra utánra. Kisben voltam. Sziasztok!